Ismét bennépesült a tolnai Lovarda a retro zene szerelmeseivel a hétvégén. Az örökzöld slágerekről a két házigazda DJ Pike és DJ Kókusz gondoskodott. A bulin teltház volt, sőt, még Jack Sparrow is lecserélte a szirének énekét retro dallamokra. Fergeteges retro party már 8. alkalommal. A tolnai Bezerédi Pál szabadidőközpontból idén sem hiányoztak a 80-as, 90-es évek legnagyobb slágerei. DJ Pike és DJ Kókusz ismét elkápráztatta a közönséget a lemezlovardában. Mindegyik! Külön nincs kedvenc, mindegyik az! Jól érzem magam, akármikor is jöttünk ide. Azt mondhatom, hogy teltház van. Ilyen még soha nem volt, és hát most megint csak egy olyan érzés van, hogy csúcson vagyunk, hogy meddig lehet ezt tartani, vagy meg lehet ismételni ezt. Kevesen tudják, de kérdéses volt, lesz-e idén megint lemezlovarda. A megrendezés az azért volt necces, mert kicsit későn kezdte el a ház az engedélyezési procedúrát, és hát bizonytalan volt az utolsó hétig, de aztán szerencsére mindenki összeadta a legjobb tudását, és összejött a rendezvény. Mivel kápráztatod el itt a retro szerelmeseit? Megpróbáltam előszedni olyan zenéket, amiket nem játszottunk még idáig. Rengeteg feldolgozást a fiataloknak, hogy hallgassák meg eredeti, vagy hogy szól a zene. Hallják azt, ami az igazi. Mennyire vevő rá a közönség? Hát nagyon. Nem is kell mondjam, hogy sikítsatok, mert sikítanak, mint az őrültek. De egyébként most itt ünnepled a szülinapodat, vagy volt már külön parti? Mondhatom, hogy így most ünneplem itt, pár nappal ezelőtt volt, de az még ekkora közössége lehet. Mondjuk amikor a KFT-n az Afrikánál a Kókuszdiót énekelték, akkor az azért simogatta a szívemet. Igen, vegyes itt a korosztály. A retro mindenkinek szól manapság? Igen, én úgy érzem, hogy a fiatalok is ráéreznek az eredeti zenére. Mert ugye minden nap keletkeznek feldolgozások, és a feldolgozásokból ismerik elsősorban a fiatalok a régi zenéket, de valahogy talán kezdenek kutakodni azután, hogy mi lehetett az eredetie, és ha azt meghallják, és ilyen rendezvényen vannak, akkor örülnek neki, és ugyanúgy buliznak rá, mint a mai zenékre. Hogy érzitek magatokat? Miért szeretitek? Barátainkkel vagyunk! Hányadszorra vesztek részt itt a lemezlovardán? Harmadszorra. Eddig milyen volt? Jó, nagyon jó. Korábbi években? Nagyon jó volt. Jobb volt, tavaly jobb volt idáig. Nagyon jó a zene, nagyon jó a társaság. Több nem kell nekünk, meg fiatalok vagyunk. A tömegben megtaláltuk a BVLC csapatkapitányát, Cinkon Szabolcsot. Szabolcs, te miért szeretsz ide Tolnára járni? Te miért szereted a retrót? Hát én most itt először a párom invitálására jöttem el, nekik volt osztálytalálkozójuk, és amiatt jöttem el ide, de szenzációs, tök jól érzem magam. Azt gondolom, hogy a hangulata az önmagáért beszél, a retrózene pedig közel áll hozzám, úgyhogy tök jó. Úgy tűnik 2011-ben Jack Sparrow kapitány is stílust váltott, a szirének énekét most retro dallamokra cserélte. Miért szereti Jack Sparrow a retrót? Jack Sparrow, retro? Hát jól érezzük magunkat, a lányok meg gyönyörűek. És nem kell többet adni, mint oda megy. Én nem mondok itt semmit a csajokra. A Karib-tengeren lehet találkozni ilyen gyönyörű hölgyekkel? Ez itt a Karib-tenger. Ez egy karibi parti a végtelen nyárban, ez egy karibi parti, mint hosszú az ég. Ez egy karibi parti, mint annyira vártam, ez egy karibi parti, gyere táncolj. Természetesen ekkora sikerrel nem szakad meg a lemezlovarda hagyománya, sőt, mi több, a bulin kaptunk egy kis ízelítőt a szervezőktől a következő rendezvényről is. Igyekezetünk mindenképpen megvan ilyen irányban is, természetesen maradnak a megszokott időpontok. Tehát ez a húsvét, Halloween és szilveszter, ez a
3 időpont, amikor tervezzük a közeljövőben is a bulikat. Tehát a következő az a szilveszter lesz, és a jövő évi húsvéti buli, és erre a 2-re hál' Istennek már megvan az engedélyünk is.